Vikinzekennar. Mi a zekennar? Egy 500 forint, vikinzekennar. Mert tartom az a pohát veszni. Itak, lakció, konyhák, kalóz, 300. Hogy mit kezdjek én kalózzal, meg vakon, meg orange. Mit kés itt orange? 300 forintért. Ha nézd meg végre, van mi értelmes. Az sarokülő garnitúra 25 000, menjenek abba a fahomba. Halusi László, jó van, meghalt a sejémát. Eladó, mi eladó el? 900 négyzetmilliméter eladó. Bútos keresünk. Söréden. Mi sört keresnek. Bútos keresünk. Ha lesz itt valami, ez igazság sörözi. Ez kell nekem!